Harmadik szakasz Melinda szobája Első jelenet Bánk az asztalnál állva kezére bókolt. Hazudsz! Melinda előtte térdepel. Igen, mióta hitvesed megszűnt Melinda lenni, mindenik vétek lehetséges. Hazudni? Ó, ó, vaj, ha angyalom lehetne az. Bánk, mit térdepelsz? Az Isten nincsen itt. Állj fel, Beléphet egy meráni állat, és azt hihetné, őtet illeti. El akar menni, de ismét visszajön. Hát nem cselekszed? Melinda. Térdein elejébe csúszik. Őj meg engemet, bánk! Őj meg engemet! Bánk. S egy semmi asszonyt. Melinda. Ó, Istenem, de én nem az vagyok. Bánk. Ártatlan, és az udvar nyelve enévvel nevezte ébecsületem. Melinda. Nem, azt nem mondja az udvar, mert hazud mindenkor. Ez nem mondjon engem annak. Ah, én szerencsétlen személy vagyok. Lerogy a földre. Bánk, felemeli. Szegény, szerencsétlen Melinda. Merően néznek egymásra. Mit akarsz? Mi kell? Tehát engemet, mint egy tantaluszt, az el nem érhető végcél után csak hagysz kapkodni, sírsz, felej, de szóval is ne így, hiszen szép könnyeit elbúsíthatnák az églakosait, s az angyalok magok szánnák kigördüléseit. Elveszek, s én így férfi nem vagyok, elereszti. Mégsem hiszek, Ottó és Melinda egyaránt örültek. Melinda térdeit kulcsolja. Bánk, bánk, tapos meg legalább engemet. Én bűntelen vagyok. Ó, ne mondd meg ezt testvéreimnek. Nem feleség, anya. Bánk, belök egy oldalajtót. Te átkozott kis alvó, mit mosolyogsz? Melinda, sikoltva felugrik. Ember, tudod te, mit mondtál fiadnak most? Átkozott, merően néz maga elébe. Atya átok egy anyáért. Bánk, mint vándor a hófúvásokban, úgy lelkem ingadoz határtalan kétség között, s eszem egy nagy óceánban lebeg, veszejtve minden csillagot. Melinda Atya átok egy anyáért, kábaság! Ha a szegény hold férhez adja szép leányait, mondjátok, hogy királyi lakadalma van két nyillövésnyire. Bánk Boldogtalan Melinda jó név. Pokolbeli tűz ége csontjaimban, s a királyné aludni ment. Álmos volt. Ébredezz! Add vissza gyermekem, te nagy királyné! Elsiet. Bánk. Menj, menj hová a történet viszem. Úgy, úgy, aludni ment. Álmos vala. Helyes, helyes, Meráni asszonyom. Nap, küld oktalan fajétonod, hogy a világot összve, meg-meg összverontván pörköljön engem is pokorra le de Istenemre lehetetlen mégis ez. Nem, nem lehet. Tanácsot álmod-e szív, s a kimérhetetlen írgalom által susogja azt a jó reménység lelkembe. Nem lehet, sötét remény. Karjait kinyújtja az ablakon ölelve. Ne roncsa ezt el a világod, ó Auróra, hiszen Melinda úgy se tudja, mit beszéle, ég és föld, de hát ki az oka, hogy szegény nem tudja, mit beszél, és a királyné álmos volt nem é? Megijed. Ah, oh, mely gondolat lesz agyvelőmben első zsengélyekor már meghatározás? Épülj fel, izmosodj meg gondolat. Veled épül ismét csak fel, örök lenyugtom felett megéledő becsületem. El akar. Második jelenet. Izidóra. Felszakaszt egy oldalajtót, dőfösen kilép. Kiállhatatlan. Elfelejtkezél rólam, gyalázom. Úgy, hát zárodat kitörve karjaimmal megmutassam, hogy bendeleiben Egenolf vére foly ereimben. És, nagy úr, ki adta azt a hatalmat engemet, hogy itt bezárj? Bánk, csak maga elében éz. Ha engemet, Prométeuszom, csak egy hangyának és az égi tüzet talán még abban is sajnálva, hogy hideg szerszámnak alkotott meg volna, úgy szolgálatodra tán lehetne hangom. Izidóra, Nagyúr, úr, királynénak barátja a nevem. Bank elébe mutat. Nézd, nézd az árnyékot, hallgass oroszlán, az a királyné, ó, hazug, csak árnyék. Izidóra. Bán, bán, mi téged? Nagy úr, mi lelt? Könyörületességből felej. Bank, ki innen? Izidóra. Megengedek, mert meg vagy háborodva. El akar. Bank. Egy szót csak irgalmas lélek. Hiszem, éjjel Ottóval még a mulatság után soká beszéle a királyné? Izidóra. És a kegyelméből csak nem kijött, de majd Melinda megbékélteté. Elsiet. Bank. Kígyói nyelv. Megbékélt. Álmos is volt. Szépen kidolgozott csalárdkodás, így megcsalatva egy pokolbeli kísértet által, akitől levésekor már úgy megundorodott az alkotó, hogy félben hagyni dolgát kénytelen volt. Harmadik jelenet Tiborc Bizodalom s félelem közt besompolyog. Bánk, bán, nagyúr! Jó reggelt! Bánk, utonálló! Tiborc, igazán? Lehet meglátni képemen? Bank. Minek is becsület emberek között? Tiborc, való igaz, megőszült a fejem. Bank. Miért? Tiborc, időm eljárt, jaj, spanasz közt. Bank. Azért teremtettem. Tiborc, köszönöm, ma már nem háborogsz úgy, mint az éjszaka. Bank. Munkálkodó légy, nem panaszkodó. Tiborc, ó Istenem. Tekintenél csak egyszer hazámba, élve látnád a panaszt előtted, mert valég becsületes, holott gazember lévén mostan is tied lehetnék. Bank, Mely boldogtalan az, akinek bármely bilincsei boldogtalan módon oldóznak el? Tiborc Ó, mint örültem, hogy szabad levék! Bánk Miképp örültem és bilincseimnek? Tiborc hiszen való, hogy jó is az, de már mióta a merániak. Bank. Ha! Ó! Oh! Tiborc! sok pénzre van szükségek, és mivel mi annyit adni nem tudunk, tehát soványakunkra nyakunkra izmaelitákat ültettek. Ez már égbe kiált. Bank. Piha! Tiborc! míg tűrhetém, tűrtem becsületesen, most már gazember is lennék, de késő. Ősz, fő, kiszárad, kar. Hová megyek? Bánk. Haramia, nincs itt más kigázolás. Tiborc. Ma éjszakán először kezdtem el próbálni azt a mesterséget. Ó, hiszen betegfeleségem és öt éhes porontjaimnál szívem majd kiugrott. De látja Isten, hogy nem értem azt. Len a királyi ház előtt soká ólálkodék, vígan valának abban és sokszor azt vettem csak észre, hogy nyelvem kiöltém, mintha azt akarnám felnyalni, amit ott fenn ellocsoltak. Akkor lopockodtál be a kapun, hallám az őrzővel beszédedet, én is tehát utánad mentem, és mivel azt meg tudtam mondani, kiment be oly titokban mindenik, azt hitte, hogy bánkbánhoz tartozok. Bánk. Pih! Minden ez szerint tehát hamis, s megcsal. Keresse bár az ember a, hol akarja. Legtisztábbnak mutassa magát, de egyben mégis mocskos az. Tiborc. Miért bélyegez meg a szükség vele? Bánk. De hogyha jól meggondolom, maga a tiszta hívség, ó! De ej, mi meggondolni is való van itten a hívség, kísértet, melyről minden ember fecseg, de még nem látta senki is. Tiborc. No, édes Istenem, ismét azt hiszem, hogy velem beszél. Bank. Beszélj, beszélj, igen, jól hallom én panaszod, de magam panasza is beszél. Tiborc. Uram teremtő, még a nagy úrnak is van. No, hát nem vétek a szegény Tiborcnak egy titkos szövetségben hitét letenni. Bank. Ha, ezt, hogy elfelejthetém, Istenem. Tiborc. Van más kigázolás? Vitézkedést ugyan ne várjanak tőlem, de hisz a háborúban szabad fosztani. E gondolat legjobbnak látszatott. Bánk. Búsan néz ki az ablakon. Magyar hazám. Tiborc. A jó merániak azt háború nélkül is megteszik mert hisz a zsidók eleget fizetnek, akiket tulajdonképpen tán nem is lehetne embernyúzóknak nevezni. Nyúzásra bőr kívántatik, holott azt a merániak magok lehúzták már csontjainkról. Így tehát ezek a húsba kénytelenek bemetszeni. Igaz, hogy a metéltetett sikolt, de hisz arra nem szükség hallgatni, csak haszon lehessen. S a nagyasszony keserű megvetéssel lódítja el a kezét. Bánk, fejét az ablakfához nyomván. Ó, Tiborc, ő cifra és márványos házakat épített, és mi csak nem megfagyunk kunyhunk sövényfalai közt. Bánk, átkozott. Tiborc, ő csordaszámra tartja gyülevész szolgáit, éppenséggel, mintha minden hajszála egy őrzőt kívánna. Sok meránit olykor azt hinné az ember, hogy tán akasztani viszik, úgy körül van véve a léhűtőktől, s mi egy rossz csőzt alig tudunk heten fogadni. Ő táncmulatságokat át szüntelen, úgy, mintha mindig vagy lakodalma, vagy keresztelője volna, és nekünk szívünk dobog, ha egy csaplár legény az utcán előnkbe bukkanik, mivel hogy a tartozás mindjárt eszünkbe jut. A jó merániak legszebb ficánkolódnak, tegnap egy kesely, ma szürke, holnap egy fakó. Nekünk feleség és porontjainkat kell befogni, ha veszni éhen nem kívánkozunk. Ők játszanak, zabálnak szüntelen, úgy, mintha mindenik tagocska bennek egy-egy gyomorral volna áldva. Nékünk, kéményeinkről elpusztulnak a gólyák, mivel magunk emésztjük el a hulladékot is. Szép földeinkből vadászni berkeket csinálnak, ahová nekünk belépni nem szabad. S ha egy beteg feleség, vagy egy szegény himlős gyerek megkívánván, lesújtunk egy rossz galambfiat, tüstént kikötnek, és aki száz meg százezert rabol, bírálja lészen annak, akit a szükség garast rabolni kényszerített. Bánk. Hogy úgy van? Tiborc. Ők monostort, templomot építenek, hol úgy sípolnak, úgy megzengenek, hogy a zarándokok táncolni kénytelenek a sáros utcán. Nekünk pedig nincs egy jó köntösünk, melyben magát az ember egy becses védszent előtt mutathatná meg a templomban. Bánk. Ó, buzogj, vér, csak buzogj! Tiborc. Ha, hogy panaszkodni akarunk, előbb meg kell tanulnunk írni, mert az íj szegény paraszt az úr elébe nem mehet be többé, úgy rendelte Béla király, smerániak hasznát veszik, hisz összve markolázná a szegénynek patkója a szép síma padlatot. S hatán utolsó fillérünkbe egy törvénytudó felírja a panaszt, kiírja fel keserves könnyeinket, hogy jó királyunk megláthassa azt. Bánk, te isten! Tiborc. El kellene pirulniok, midőn ezüst aranyjal vart övek verődnek a lábszáraikra, mert véres verejtékünk gyümölcse az. Lelkemre mondom, egy halotti fátyolt kötnének inkább a hasokra, legalább csak úgy külső kép is mutatnák a gyászt, azon szegény nyomorultakért, kiket kiállhatatlan sajtolásaikkal a sírba döntenek. Bánk. Tűr békességgel. Tiborc. Tűr békességgel, ezt papolta az apáturunk is sokszor, boldogok a békességesek, mert Isten fiainak hívatnak, úgy, de tömve volt magának a gyomra. Istenem, mi haszna? Ha szorongat a szegénység, a pokolt nem féljük, a mennyország sem jön oly szép színben a szemünk elébe. Bánk! Kirontjuk a korlátokat, lezúzzuk a jó barátot, ellenséget és aztán, ha célra értünk, sírni kell csak. Szánom keserveiteket, emberek! Tiborc nevetve. Te szánsz, nagy úr! Ó, a magyar se gondol már oly sokat velünk, ha zsebe tele van, hisz a természet a szegényt maga arra szánta, hogy szülessen, éljen, dolgozzon, éhezzen, sanyarogjon és meghalljon. Úgy van, úgy, ismérni kell az élhetetlenek sorsát, minek előtte megtudhassuk szánni is. Bank haraggal tekintre áll, de szeme Tiborcs homlokán lévő sebb akad fel. Tiborc észreveszi, s kevés hajával igyekszik eltakarni. 26 esztendő előtt vala ez, még gyenge ifjonsz voltál. Jáderánál egy rossz velencei akar tégedet, s atyádat. Ej, hisz az régen vala. Bank Tiborc homlokát megölelvén, Melléhez szorítja, majd egy erszényt nyom a markába. Engem s atyámat! Menj, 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 Tiborc! Tiborc, szép pénz, de adhatsz éhát mindenik szűkölködőnek. visszaadja -é ez a halottakért húlt könnyeket? Ha más nem adhatsz, úgy annál, kinek adsz, még szegényebb vagy. Vigyázz, hogy egy zsivány tömött erszényeiddel együtt ne lopja el nagy lelkűségedet. Bank, méltósággal. Tiborc, Tiborc, kivel beszélsz? Tiborc, térdre rogyik. Uramisten, hisz azt karom, hogy veszek el? Én nem vagyok gonosztevő, azért nem bátorkodom magamat elölni, mert az Isten haragjától félek. Bank, Tiborc, menj, menj! Kerest fel asszonyomat, s ha megtaláltad, úgy jöjj, s várakoz rám. Hazamentek, ott megmondhatod, hogy él még bánk. Tiborc. Igen, kedves szomszédok, él még bánk, atyánk, fogom kiáltani. Sírva elmegy. Bánk. Atya? Úgy. Ez is még hátra van. Megáll a belökött ajtónál. Ha, fel, fel, puha ágyadból, gyermek, nehogy megvesztegessen udvarunk szele. Bemegy. Negyedik jelenet. Biberach. Jön. Bán, asszonyod magán kívül futott el. Az oldalszobába besiető bánkbán után néz, azután egész maga alkalmatosságával le akar ülni, de a visszajövő bánk tekintete visszatartóztatja. Bánk. Az álmos kis somával jön vissza. Ne sír, ne sír gyermek, hisz egyszer akkor ébredni kell. Vezetvény kifelé. Menj, tigrisek, fenevadak közé, szelídíts hiénát, s a mindenet feláldozván nekik hálaadással megnyalják kezed, öleld, szorítsd mellethez és kiásd örömmel. Ó, mégis találtam embert! Biberach, bán, őrülést mutat tekinteted. Bánk, tudom, tudom, de hallom is közel, létét eszem lerontatása hírkürtjének, s azért kívánom azt használni addig, míg egészen el nem veszejtem. El a fiával. Biberach. És magam maradjak itt. Utána néz, aztán járdogál. De nem hiszem, bizén, a gyáva herceg, hogy boldogult. Gyanú kínozza bánkot. Leül. Egy sincsen a sok emberi indulat közt, melynek oly kevésbé kerüljön a képzelt lehetség által öltözése az igazra, mint a szerelemféltésnek. Maga elejébe nézvén egymásra tett lábait lógatja. Biz úgy! Ötödik jelenet. Ottó, lihegve fut be. Jó, hogy találak. Ó, de miért, hogy itten találak? Itten, Biberach. Biberach, felemelkedik. Igen. Oly, sárga herceg, hogy jött ide? Ottó. Tudom én, hogy... És te, Biberach, is itt? Biberach. Igen. Te reszkedsz, jó uram, mi baj? Ottó. Segíts, segíts! Biberach. hogy, Hogy? Ottó. Néném kerestet. Biberach, az semmi sem. Ottó, de hát, ha mégis. Biberach, úgy, hát menj el. Ottó, ő kerestet, érted ezt? Biberach, értem. Ottó, Melinda ott van, bánk is itthon. Biberach, láttam. Ottó, Melinda, reszketek. Biberach, soha bizony. Ottó. Nem a nagyúrtól, nem az egész országtól, én csak rettentő királyi nénémtől írtózok, mert hogy gyanút ne tenne Miska bán által kerestet. Elmenjek ki, hová menjek? Biberach. Csak amely hely legközelebb van hozzá, ott nem is keresnek. Édes hercegem, de hát miért félsz? Talán vétettél ellene? Ottó. Te kérded azt, tanácsadó, te? Biberach. És volt annyi lelked azt követni, herceg? Ottó. Csúfolsz, csavargó? Biberach. Szepegve. Megesett a dolog? Ottó. Elfogódva szegezi a földre szemeit. Biberach. Hallgatsz? No, éj, szerencsésen. Ottó. Hová? Biberach. Elég nagy a világ. Ottó. Engemet akarsz elhagyni? Rémítőn fogok fizetni gazemberes tanácsodért. Biberach. No, még e volna szép. Én szabad ember vagyok. Ottó. Reszkes. Biberach. Miért nem? Gondolod, hogy a felháborított tengert meg fogod állítni, hogyha egyszer egy habocskát, magát érti, vesződdel el tudsz széjjel ütni? Mit? No, nézd ezen kevés hajat! Maga hajából igen keveset morzsol ujjai közé. Nem is méltó azon kis fáradtságra, melyel ki lehetne rántani, ha most ennyivel meg tudnám szerencsét váltni, hidd el, azt nem tartanám méltónak egy csekély erőre, a legnagyobb hidegséggel. Még gyermekekhez nem bocsájtkozék le, mióta csak megszüntem hinni azt, hogy a tanítómnak veszőitől reszketne minden ember. Jobban ismérsz jó hercegem, mint sem, hogy azt remélt, egy biberachot, egy mesésmanó is elfogja mindjárt rémíteni. Első jöttem a világra, megölt már egy anyát, s bús atyám gyűlölni kezdett, én is rajta kezdtem gyűlölni minden embert. Néha jól megöklözém, egyszer végre feladott, Bűnöm, bocsánatjáért ölni, a Szentföldre kellett volna mennem, és az Atyám megitta volna addig otthon minden vagyonkámat. Nem mentem. Akkor bedugtak egy klastromba, hogy pedig még életemben szentély lenni kedvem nem volt, kiszöktem a falak közül. Minden vagyon nélkül köszönhetem, hogy ott tanultam. És így az emberi vakságból éltem, elég az ostoba. Ritter, paraszt, szegény, úr, hercegek lettek barátjaim má, és csak egyszer ford szinte a torkomra. Nem kívánom, hogy többet úgy legyen. Menni akar. Ottó. Eláll szeme szája. De oly hideg vérrel. Biberach. Miért nem? Én beüthetem hűsvérrel Lucim nyakába kardomat. Hát tégedet miért ne tudjalak hűsvérrel itten hagyni? hogy ha úgy áll előttem egy valaki, mint férfiú, biz úgy ijedni meg tudok magam is. Most nem. Ottó. A nyugalmamat tekintsd, és adj tanácsot e zavarba, kérlek. Biberach. Ha hogy te is szavadnak embere lettél, s beteljesíted volna szép ígéretid, legengedelmesebb lett volna Biberach. A sok jutalmat özönnel ígérted, mely egykor a vénségemen segítsen. És nem úgy lett. Tudván, hogy a hasonló emberek kények szerint várják meg a tanácsot, kétféleképpen adtam mégis azt, és rajtad állt abban választani. Most hát sziszegj azon gödörben, amelyet magad véstél magadnak. Azt csak meg fogod nekem bocsátani, hogy érted, én is abba esni nem kívánkozok. Ottó, s valóban oly gödörben lennék, Tanácsolj, biberachom! Ó, ha vallásomat kívánod, én megesmerem, hogy vigyázatlan voltam, de nem, sőt, oktalan. Biberach. Mi? Mi? Még oktalan? Ti földi istenek, soha oktalan nem tesztek semmit is. Az égi isten adja nektek az ő csalhatatlan bölcsesség malasztját. Kérdezd, s megesküszik rá akármely embered. Te mindenféle földi és mennybéli bölcsességek összessége. Így hát hogyan lehetsz te oktalan? Ottó, ember, csak egy szót még, vagy egy nyomot tovább, s fejed lábadnál fog heverni. Bolondokat lelhetsz, de engem a szerencse itt uraddá tett. Biberach, kisé megdöbbenve. S miért tartóztatott tehát intésedet, hogy végére járjon életemnek? Úgy, úgy, ölni tudtok, jó urak. Bezzeg, ha életet tudnátok adni, akkor érdemelnétek meg az uralkodást. Még eddig egy kevésre becsültelek, de most idétlen rémítésedért megvetlek. Utálnám magam, ha abban a hiedelemben hagyhatnálak el, hogy testi-lelki híved voltam. Engem csak a haszon kötött hozzád. Ottó. Vitéz! Biberach. Ne félj, uram, hiszen nem esz meg a nagy úr. Való, hogy égtelen dühös lett, midőn a dolgot felfedeztem. Ottó kardot ránt. Még ezt is? Ördög! Biberach mosolyogva kardmarkolatjára teszi kezét. Ottó gyengülve ereszti le kardját, Biberach megy. Ottó segítségért akar kiáltani. – Hej! – Biberach. – Ne szólj, uram! – hidegen visszatér. – Én elmegyek, te megfogadhatol, de jól tudod, hogy én egyedül tudom, ki volt Fülöp királynak gyilkolója. – Megy! – Ottó elhanyatlik. – Várj, Biberach, ne menj, várj, várj! – Biberach, elballagva. Soha! Ottú. Rimánkodva siet a hátra senéző után. Várj, várj! Midőn utol érte, ledöfi. Pokolba veled alávaló, ahol Fülöp nem fog rám kiáltani. Elsiet. Biberach. Visszafordulván kardot rántott Ottóra, de elgyengülve botlik azon keresztül a földre. Pih! Ez gyalázat! Átkozott! halálos ágyat felett kétségbe esésedett kacagja árnyékom. Gyilkos! Segítség! Hatodik jelenet Miskabán, jön többekkel. Rejtsd el magad, herceg, kér a királyné, hol van? Szavát hallottam. Hely, mi ez? Biberach. ott döfött le. Hátul, ó, segíts! Gyógyíts! Azért nagy dolgokat fogok bán felfedezni, melyek a királynét s hazádat illetik. Miska, hazámat? Ó, hozzátok őtet frissen hát utánam. Felemelik Biberachot, ki a kezük közé hanyatlik. Függöny. Negyedik szakasz A királyné szobája Első jelenet Gertrudis Az asztalnál ül mély gondolatban. Az udvorníknak, aki az asztal megett áll, s egyik kezében egy már megolvasott levelet tart, a másikban pedig egy világtörténet könyvét kinyitva, a levelet kivévén kezéből feláll, megnézi, s ismét visszaveti az asztalra. – Csak szúnyogok, csak szőnyeget nekik. Elég! – udvornik. Beteszi a könyvet és néz a királynéra. Gertrudis. – De hol van Otto? – Törnek ő rá, mert öcsém, az udvornikhoz. Már elmehetsz, udvornik. Leteszi a könyvet az asztalra, s meghajtván magát elmegy. Gertrudis az ablakhoz menvén kinéz. Napest! Az asztalhoz megy, felvevén a könyvet, végigpergeti ujjain, s ismét leveti. Hogy nem lehet solon és likurgus asszony! Immár kiháborgat megint! Második jelenet. Izidóra. Jövén távul meghajtja magát. Kegyelmes nagyasszonyom! Gertrudis. Leány! Szerencse, hogy te vagy! Megint büntetnem kellene! Kezét nyújtja. Izidóra. Megcsókolja azt. Köszönöm! Igaz, hogy rendelésedet tudtam, mivel be nem bocsájtatik még maga Melinda is, de egy kegyelmet jövék kikérni. Gertrudis. Szólj! Izidóra. Bocsás hazámba! Gertrudis. Izidóra! Izidóra. Én ez országotba úgy jöttem be egykor, mint egy asszonyi szép érdemünkkel büszke leány, de az ma meggyaláztatott. Azért tehát e büszkeségem megmaradt darabját enged hazámba visszavinni még. Gertrudis. Ha hazudsz, leány! Izidóra letérdepel. Nem, Istenemre nem, nem! Gertrudis. Szólj! Izidóra. Szerettem Ottót, Gertrudis. Mit beszélsz? A herceget? Izidóra. Nem, Ottót a vitézt. De a vitész bemocskolá magát, s azért a büszke német lánya bíborost is megveti. Gertrudis. Leány, az én öcsémet? Izidóra. Azt. Gertrudis. Állj fel! Izidóra. Megteszi. Oly igen, szerethetém még akkor is, hogy megcsalt engemet, de már ma féling gyilkossá leve. Gertrudis, az én öcsém féling gyilkos leve? Izidóra. Szemérmemet meggyőzve mindenütt nyomában voltam estve olta. Hogy téged, nagyasszonyom Melinda mellett az álom elfogván, feküdni mentél. Előmbe jött lihegve Biberach, s midőn lefektedett, megtudta... Kért, hogy menjek el Melindához, mivel italt adott mindkettőtöknek Ottó. Gertrudis. Ha! Izidóra. Én futottam, nem hozzád, mivel ez altató volt csak. Futottam Ottó herceghez és Melindához hamar. Rendetlenül láttam kifutni onnét a herceget. Szemmel tartván alig értem Melinda ajtajához, amidőn egy durva lábdobogás riaszta fel. Gertrudis. No! Izidóra. Vállamat ragadta egy erős kéz. Bélökött Melinda ajtaján, s előttem állott bánkbán. Gertrudis. Megmerevedik, végre halkal mondja. A nagy úr? Izidóra. Melinda felsikoltva elhanyatlott. Én fagyva álltam, mint egy útazó az égnek első dördülésekor. Mindent kivallottam, melyért bezárt egy oldalszobába, szabadulásomért ott várakoztam hasztalan segítség után akartam az ablakon kiáltni, már, s én kacajt hallottam fel. Szemem világa elveszett. Hajnalban egy idegen szobában rajtam a kacaj. Iszonyú erőt éreztem karjaimban, és felszakasztám bánknak ajtaját. Gertrudis. Bánk itthon! Izidóra. Ó, királyné, ez gyalázat! Eresz hazámba, hiszen ez itt marad! Gertrudis. Otto. Izidóra kevés időre alattomosan megölte Ritter Biberachot. Gertrudis. Ezt is? Otto. Izidóra. Szerencsétlenségembe kezdem esmerni udvarod. Milyen mohón kap a gyalázaton, hogy gúnyolódjon? Gertrudis. Otto, meránia! Izidóra. Midőn elvivé leányod a követség, engemet itten hagyattál. Gertrudis. Bertold nemzete! Izidóra. Jó, Berta, légy leányom anyja, mint én anyja leszek a tiednek. Azt mondd át te akkor jó anyámnak. Ó, kegyes nagyasszonyom, hazámba vágy a szívem, és az ott vagyon, hol a holteste nyugszik annak, akinek az életem s lelkem felébredését köszönöm. Gertrudis. Dicső kinézésim. Izidóra. Nagyasszony, Hidd el, királyi udvarodra nem vagyok én teremtve. Itt nekem hideg, lármás, világos minden, oly nagyon. Gertrudis. Izidóra! Izidóra. A magányosságnak édes ölében voltam én nevelve. Ott tanultam esmerni egy jobb világot. Ottó! Gertrudis. Átok át, fiú, ki örök mocsok közé keverted a hazádat. Izidóra. Ott fogok talán én megnyugodni, vagy könnyezni, elfelejteni. Gertrudis. Izidóra, jöjj máskor el. Izidóra. Remélhetek? Gertrudis. Kezét nyújtja, anélkül, hogy elfordítaná egy helyről szemeit. Izidóra. Királyné! Gertrudis. Széjjel néz, s valami nagyon láttatik gondolkodni. Az egy halál! Izidóra. Mohón megcsókolja a kezét minden keserveinket előzi, és a sírban a sebek is mind begyógyulnak. Mosolyogj, remény! El! Harmadik jelenet Udvornik, jön! Nagyasszonyom, Gertrudis, egy futó pillantással. Jöjjön, Melinda, Udvornik, de... Gertrudis, elmerülve. Uralkodás, Parancsolás! Minő más már csak ennek még a hangja is, mint engedelmeskedni, hát minő ez még valóságában? Egy Magyarországba, majd Poják, Podólia, aztán Velence, a kevéi Velence, Európa harmadába. Szédülni láttatik. Gyenge lélek, szédülsz, pirulj. Ha egyszer annyira segítne Endre fegyvere, semmivel se lenne szédítőbb, mint mostan ez ebben. Törvényt kiszabni és úgy lenni efelet miképpen a nap sok világokon. Csak ez is elfelejtheti velünk rövid éltünknek álmatlan sok éjszakáit. Az udvornikhoz. Ah, mégis itt? Udvornik, Mikhálbán jönne be erővel is. Gertrudis. Melinda. Udvornik, jól vagyon. El. Gertrudis. Saját eszünket s akaratunkat a legostobább köntösben is annyira szenté teremteni, hogy azt egy egész ország imádja. Önmagunknak az lehetni, aminek szeretjük, és másnak parancsolhatni, lennie az, aminek kell lenni, átkozott. Mitől foszthatsz meg Ottó, még tán engemet? Negyedik jelenet Melinda Hirtelen belép, megáll, merően néz. Ez a magyar királyné? Gertrudis. Kérdezed? Melinda. Úgy, úgy, ez a kevéi királyasszony. asszony. Gertrudis. Eszelős! Melinda. Hiszed, hogy reszketek? Gertrudis. Mi kell? Melinda. Mi? Kérdezed? Nem, nem, lehetetlen az. Gertrudis. Micsoda? Melinda. Hogy álmos a rabló. Gertrudis. Eszeveszett, megengedek. Melinda. Késő az immár. Ad vissza egy anyának gyermekét, ad vissza testvérnek testvéreit, ad vissza férjét, egy tökéletesen megrontatott beteg lelkennek is. Gertrudis. Szánlak. Melinda. Köszönném, hogyha elhihetném. Nincs, aki szánjon. nincs, nincs, nincs. Midőn kifutottam a sárkány elébe, még bánkom se jött utánam, szegény. Azt vélte hogy nála nélkül is elmenni tudnék lakodalomba. Ó, jaj! Fejét kezei közé szorítja. Gertrudis, megijedve néz rá. Ha, oh, Istenem, Melinda! Melinda, csak ne lennél az, ami vagy, megátkoználak. Ó, ti a szegény Melinda jó nevével, majd egész familiát töröltetek az üdvözülhetők sorából el. Átkozza férjem azt az esküvést, mely engem hitves évéteve. Átkozza a szerette gyermeket, mert a bolyóti Melinda szülte azt. Gertrudis. Csenget. Udvornik! A nagyúr! Udvornik. Bámul. Itthon? Gertrudis. Sies! Udvornik. El. Gertrudis. Szelíden. El kell az udvarunk hagynod, Melinda. Melinda. El, el, Helyes, Gertrudis, de minden lárma nélkül. Melinda, semmit se félj, hogy pompásan hagyom el, gazdagon jövék abba, és koldúsi módra költözök ki abból. Gertrudis, szegény Melinda, Melinda, és te tudsz így szólani? Gertrudis, kezét nyújtja a csókolásra. Melinda, nem fogadja el. El ezzel a szennyes kézzel, Gertrudis, Melinda, Melinda Nem csókolom, nem is csókolhatom azon kezet, mely útat nyithatott lelkem kirablására. Úgy de hát kiállhat a pestisnek ellene, hogy el ne terjedjen. Gertrudis Te oktalan, tudod hol és kivel beszélsz? Melinda. Veled, koronák bemocskolója, aki megloptad királyi férjedet, kitépted kezéből a jobbágyi szíveket, áruba tetted a törvényt, nyomád a nyomorultakat, mártirrá tetted az erkölcsöt, és sírva fakad. Testvéri indulatból egy szentelen nyoszójának eltörése véget királyházban bordét nyitottál. Gertrudis az oldalajtón kikiált. Ha, asszonyok! Mikhál, szava kívül. Melinda! Melinda, térdre esik. Istenem! Ne hagyd bejönni őtet, csak ne most, ne hagyd királyné, elejbe mászik. Mind csak kérdezi odakin, miért sírok, s fehér hajával törölte könnyeit, hogy nem tudá meg tőlem azt. Ha benned emberi érzés vagyon, ne öld meg őtet öngyalázatoddal. Háborodva. Mondd, hogy a mennyegző két nyillövésnyi, az Bánk és Melinda. Gertrudis a bejövő asszonyokhoz méltósággal, de mégis valamennyire szánakozva. Vigyétek-e szegény tébultat el! Melinda. Minden ható, ments meg kerületétől minden tapasztalatlan szíveket. Mennek. Ötödik jelenet. Mikhálbán. Betör, néhány udvornikok visszatartják. Gyilkoljatok meg, hogyha sírva kell az ajtó előtt itt az igazságnak elaludni, amíg bébocsájtatik. Meg kell ezennel tudnom, hogy mi lelt, Melinda. Melinda. Férre, férre, eresszetek! Kiszalad. Az asszonyok követik. Mikhál. Hurcoljatok hát sírva engem is. El akar menni. Gertrudis. Maradj! Int az udvornikoknak, kik eltávoznak. Hová ragadott indulatod? Mikhál, mi lelte húgomat? Miért szalad előlem el, mint atyát úgy szeret, és mégis elfut? Gertrudis, nem tudod miért? Szünet. Tehát miért kéreckedél be hozzám? Mikhál, ni, szinte elfelejtem, Istenem. A húgom és ez... Gertrudis, ez? Mi ez? Mikhál, követség. Gertrudis, micsoda követség. Mikhál, Ó, jaj, jaj! Az eszem, mint éjszakáim felzavarva van a környülállások boldogtalan örvényin. Hirtelen, óráim kiszabva vannak. Csak egy szabadba fog kerülni, és az irtóztatón megindult sors golyóbisa más jobb nyomon fog hengeredni el. Tekénsd magad, tekénsd országodat, Gertrudis. Miért? Mikál. Hogy azt még kérdezed. Kezem reszketve tészem össze. Gertrudis. Talán miattam? Én nem reszketek. Mikhál. De én országodért, te reszkes éltedért. Gertrudis. Mit? Éltemért? Tán nem vagyok királyné? Mikál. Légy hát azoknak anyja is, kik engem hozzád bocsájtottak. Gertrudis. Kik? Mikhál megütközik. Kik? Kik a hosszabbító névvel bélyegezték meg magokat? Gertrudis. Undokság! Mikhál, úgy hittem, ezelőtt csak egy órával én is ezt, de kik már azóta elérték volna a célt, várakoznak kérésemre. Gertrudis, pártos! Mikhál, az nem vagyok, mert itt nem állanék. Ó, töltsd be kéréseket, s egyről egyig a lábaidnál láthatod. Gertrudis, mi kérést? Mikhál, letérdepel. Nézd, így fogok beszélni. Nem vagyok magyar, tehát nem is gondolhatod, hogy részrehajlás vagy haszon beszél belőlem. Ó, add vissza híveidnek azt, mit elraboltál. Gertrudis. Balgatag! Mikál. A nyugodalmat, békességet és az életem való gyönyörködést, a volt vagyont, a testi-lelki megelégedést, fazékok mellől a fát, ételekből a húst és ágyokból a szalmát. Gertrudis. Ha! Mikhál, mert bíz ezt raboltad el, s odaadtad a saját hazádbéli udvornikidnak. Gertrudis felkapja a levelet, erősen megnézvén Mikhált, ismét visszaveti. Csendesebben. Állj fel és beszélj, mint ember emberhez. Mikhál. Feláll. De jobban is megmondhatom, te ok nélkül bocsátád el hivataljaikból a magyar alatvalóidat, s tiédet te véd helyekbe, és lerontatád az ősi szép várakat, s odaadtad a tulajdon felegzetednek. Gertrudis, szünet után fél utálattal. Ó, nem ösmerette a magyart még, Mikhál. Sőt, igen, sem a megbántást, sem a jótéteményt soha el nem felejti a magyar, de főképp felegzetednek. Gertrudis. Fellobban. Ősz ember, kik a békételenkedők? Mikhál. Meg akarsz ijeszteni, pedig tekintesz ősz hajszálaimra. Gertrudis. S ha arra én tekintni nem fogok? Mikál, Megdöbben. Úgy elbeszélem, miért őszült meg így. Itt van az előjáró beszéd. Áradó könnyeit törölgeti. No, már jó éjszakát szívem végnyugodalma nem hinni látszol, stántoríthatatlan megállni, mint minden kevésű. Gertrudis. Úgy? Mikhál. Ez lopá el tőlünk mindenünket. Nem volt utolsó a bolyóti faj spanyol hazámban, és panzsunkon a taréjos egyfejű sast esmeri régtől sok ellenség. Már férfiak valánk öcsémmel, amidőn anyánknak született ez a melinda. Szép volt, mint az erkölcs, akkor szült nekem is egy fiat feleségem. Ó, ti szép napok, ti édes éjszakák! Ehol jövének egyszer a mohádik, és a maurusok hatalma a spanyol földön megint egészen eltenyézett. Minden csak azt kiáltá. A mohádik! Nem messze vannak a mohádik! Én szunnyadtam, és... De hát, ha csak mese... Mondá az én nehezen hívő öcsém. Így egyszer egy boldogtalan éjszaka elvette mindenünket, nemzetünket, barátjainkat, ős bolyótot és elfolytódik. Egyetlen egy fiamat, reményemet, lelkemnek egy gyönyörűségét virágzó ifjúkorában. Boldogok szülőink, kik már előre elköltöztek a hajam kitépve futottam a halál elől, mivel Simon megölt fiamnak a testével oldalam mellett futott. Nem akarta eltemetni, mert sohasem hitte, hogy meghalt. De ah, midőn Melinda elfáradván jajgatott a test felett, midőn erőtlenül én ott feküdtem, és ő gödröt ásott. Gertrudis. Ember, ledőlsz, erősödj! Mikhál. Majd, igen, tenyerével mázolgatván legörgő könnyeit. Fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat. Kezével véste a sírt, mintha csak maga akart volna abba belé feküdni. Így találla ott bennünket egy magyar, ki elmerik királynak a spanyol konstanciát vivő követségéhez tartozott, Kunrád a nagyúrnak édesapja. Alig tudták Simont felvonni onnét, fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat, s én azt mostan neki hála adatlansággal, Gertrudis belevág szavába. Egyike a pártosoknak? Mikhál. Hát kimondta azt? Szegény öcsém, én voltam árulód. Gertrudis. Fedezd fel őket. Mikhál. Hallgatásra tettem le esküvésemet. Gertrudis. Hát mégis egy az összeesküdtek közül? Mikál. Fiam sírjára esküszöm, hogy nem vagyok, de ők mohón kívántak bánni a dologgal, és Melinda volt eszemben, kértem, hogy addig csak halasztanák, míg nem beszéllenék veled, hanem meg kell -e esküdnöm, hogy egyikét sem árulom közülök el. Gertulis. Első hited mindig királyodé. Udvornik! Udvornik belép. Őrizetet! Tüstént Simon bán elfogadtasson! Udvornik beszólítván őrzőket elsiet. Mikhál. Ha megtalálják ezt látni, Gertrudis, lássák és írtózzanak Gertrudis ingadozhatatlan áll. Vigyétek, Mikhál, engem? Asszony? Gertrudis, eztelen, nem fogsz talán csak átkozódni, hogy az éltemet kívánom őrzeni. Öcsét kivalja majd, gúnyolva, mivel, hogy ő nem esküdött meg. Ah, így megcsalatva a saját teremtményemtől, a magyar se tette volna ezt. Vigyétek! Mikál, néhányszor előre vont hajfürtjeit nézvén visszaveti. Ősz fejeme, így alázat! Ó, Simon! Gertrudis, hisz őtet átkozhatod! Mikál, magát rendbeszedvén. Fiamnak sírja mellett fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat. Jó étszakát! te nagy sorsodban elvakult kevély eszű, reszkes szerencséttől, jó éjszakát. Az őrizet közt ellézeng. Gertrudis, merően néz utána. Reszkessek a szerencsémtől? Miért? Gertrudis a szerencsétől legyen reszketni kénytelen. Udvornik bejön. A nagyúr, Gertrudis, döbög. Nem még. Jöjjön, udvornik el. Gertrudis, Szerencsémtől, kinéz az ablakon. Vitézi módra mész le szép nap. Ah, holi halál! Eredj, eredj, utol nem érlek, én csak asszony vagyok. Hatodik jelenet Bánk, belép morogva. Helyesen, Istenemre, az! Itt van Melinda, azt Tiborc. Gertrudis, remegve néz a földre. Bánk! A nagy úr? Bánk. Parancsolt a királyném. Gertrudis. Én é? Bánk. Igen. Gertrudis. Vagy úgy, igen. Bank. Parancsolj. Gertrudis. A hitvesed, Bánk, miféle hitvesem? Gertrudis. Nagy úr. Bánk. Való, hogy én házas vagyok, de hitvesem nincsen. Gertrudis. Egy ideig nézi, végre elsiet. Bank. Kardját félig kirántva. Jó angyalot susogta ezt neked, Tiborc, Tiborc! Tiborc, ki bánk bánnal jött, és leghátul maradván csak egy szegletben vonja meg magát, skucsmáját gyömöri. Uram, iszonyú ezen hideg magadviselete! Bánk! Nagyra vágyás, büszkeség, kecsegtetés, hízelkedés csupán, csak csillogó fények! s hogy mégis az asszonyt becsalhatják a bűn nélkül való mocsáriba. Lelkemre mondom, a nevelésnek egy jó magva sem maradt szívekbe meg, mivel hogy a növésekkor tüzellő indulatoknak pestis kifújja mint. Szegény, szegény, de szánni méltó teremtmények. Hisz, esmerem én gyengeségteket, de hogy így nagyon kilégyen a romlandóságnak a tétetve, nem hihettem még soha, Előttem, esküszöm, szentebbek is lesztek ti, mint egy jó fiúnak a szülőitől maradt erekje. A lehelletem fogom mérsékleni, nehogy törékeny erkölcstök világit lelökje. Asszony, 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 és ők ezt tudák, ezt ők is jól tudák. Mégis vasas marokkal körmölének a pókhálóba. Meg fogok tán nem sokára nektek fizetni, jó név gyilkolói. Egész szegény nemzetségem megölt nevébe kívánok majd számadást. Ó, semmi sincsen oly gyalázatos, mint visszaélni az asszonyi gyengeséggel. Az alkotónak szentségébe betörés ez, és kigúnyolása, hogy a legcsekélyebb férgecskének is teremte oltalomfegyvert, csupán az asszonyállatról felejtkezett el. Tiborc az ugjában térdre esik. Uram, bocsásd meg, mert nem tudja, mit beszél. Tudod, hogy ájtatos vala mindig, hatán asszonyt nem ismert volna, úgy ő angyal is lett volna földeden. Gertrudis, jön Melindával. Itt van. Bánk, elfásulva. Melinda! Melinda. Köst be fejem, Bánk! Felkiáltva. Gyermekem! Gertrudis. Nagyúr, add vissza azt anyjának! Bánk. Anyjának? Melinda. Hol van Soma? Bánk. Biztos helyen. Melinda. Megölted? Gertrudis. Istenem! Bánk eliszonyodva. én a szívet vélni az atyában. Hirtelen kimutat az ablakon. Látjátok azt az őszembert? Gertrudis. Ha! Elfordul. Melinda. Bátyám! Bánk. Tömlöcbe vettetik. Melinda. Kezén él a fiam. Bank. Ott, ott! Az elhanyatló nap nem ád oly tiszteletre méltó fényt maga körül, miképp ezen öreg fehér hajfürtjein sugáról. Ó, királyné, tekints, kikérlek! Nézd, hogyan döcög! Csak egy tekintetet! Így megy egy király, ki elvetette a királyi pálcát, mivel hogy azt becsébe nyomorultnak találta. Szemeit törli. Mikhál, látod-e vizet? Gertrudis, bosszús elkeseredéssel. Távozzatok! Bánk, jobb bágyaid vagyunk. Meghajtván magát, elindulnak. Gertrudis, bánkhoz. Maradj te! Bánk, falhoz tántorodva. Vége, vége már neki! Tiborc, vezest hát asszonyod! Soká nem kések én is, úgy éj, jó királyném! Menj, menj, Melinda, ezen becsületes parasztal, és ne szégyeld el magad. Ő Jáderánál egykor igen sokat tett. Menj csak! A nap elnyugtával az örvendezők is elnyúgodnak. Melinda, ki érzéketlenül látván mellén lévő pántlikáját tépegeti, végre leveti a földre. Elhervadnak a mennyegzőben, kiholt az atya átok, ó bánk, látlaké megént. Bánk, szorulva. Megint! Melinda. Igen, megint! Mély síromon túl a halál szép halvány angyala. Meg fog mutatni megint! hoz féleszelősködéssel. Ne vetsz, is ártatlan! Ó, vesd le koszorúdat. Az öröm csak egy pillanatnak szülöttje, s anyjával együtt meghal. Éj! Az Isten bocsássa meg, mit oly istentelen cselekedtetek vélem! Nem volt italtok méreg, de elszállítál lelkemet. Bánk, jöjj hamar! Bánk, öleli. Köszönst helyettem, ősi váram, vezessen békével szerelmem. Sies, Tiborc! Melinda. Rebegve inferek kifelé. Bánk, jöjj hamar! Csak egy-két nyillövésnyi, jöjj hamar! Tiborc, elvezetvén az égreteként. Hamar! Hetedik jelenet Gertrudis, szünet után Bank itt maradt? Bank. Igen Gertrudis A megsértett vagy a sértő? Bank. Igen vagy nem, csak egyre megy Gertrudis Adj számot Bank. Én? Gertrudis Te, mint egy éjjeli tolva jövél foglalatosságaidból az udvarunkba vissza Illik ez? Bank. Nem Gertrudis te rangodat, sőt önnön rangomat megmocskolád. Hát ez illike? Bánk, nem. Gertrudis, Leventa, egy ártatlanságot elzárván gyalázatba kevertél. Becsületé ez? Bánk, nem. Ó, az én becsületem Melinda elbúcsúzásával elbúcsúza. Mikhál bánnal és fiammal elzáratott. Ha még mi megmaradt, ezernyi sok szegény között hazámban felosztva van. Minek az is? Gertrudis, méltósággal. De tűrtes magad! Bánk. A becsületes kínosztatik, megostorosztatik, kipörkölik szemeit, s minden kitelhető csapást kiált, akkor törik kerékbe. És így, ha későn is, megismeri, hogy ugyan becsületest kell játszani, de valóban lenni mégis oktalanság. Minő dicső ellenben becstelennek a sorsa, csak hogy tudja a közönség jó véleményét meghódítani. Akkoron azonban, hogy a becsület álorcája mellett büntetetlen, elkövethet undokságokat, vakon a hír legemberebnek szenteli, fő lép, ottan rabol mindent el a szegény bohóktól, ahol akarja. Minden emberek vele óhajtnak egybeköttetésbe lenni, gazdag s hatalmas léte barátinak lehet javokra. Sőt, a mennyet is gyakorta úgy megnyerheti részére, gazdagságából kitelő több áldozattal, hogy sokkal becsesebb lesz még előtte, mint az a szegény becsületes, ki semmit sem tud adni. Gertrudis. Istentelen, távozz! Bánk, közelebb lép. Nem. Avagy azt hiszed, hogy nem maradtam volna itt parancsolásod nélkül? Meg lehet. Magában. Tán nem maradtam volna mégis itt. Nagy Nagyasszonyom, Melinda helyet köszönni kell. Gertrudis. Jobb ágy! Bánk. Nem úgy van, asszonyom. Én urad spírád vagyok, míg a király odalészen királyod is vagyok. Gertrudis. A csengetyűhöz akar nyúlni. Bánk. Elkapja, zsebébe teszi. Gertrudis. Udvar, bánk, kardját félig kirántva. Egy szót! Ülj le! Hasztalan kiátsz te most, mert nem szabad bejönni senkinek is. Úgy parancsolá bánk bán, Magyarország királya. Gertrudis. Bánk! Bánk. Bejártam az országot, és mindenfelé csak az elbúsulást találtam. Udvarod átkozza minden és hazád fiit. Szerette jó királyunk Endre. Hogy fogod találni népedet? Poják országot elnyered, stán a magyar veszted helyette el. Midőn, te legelőször, asszonyom, hazánkba jöttetek, a békességnek édes istene Pannóniára mondta akkoron egy átkot, és a romlás angyala mormogta azt áment. Gertrudis. Ember, azt mondom, ne törj túl a korlátidon. Bánk egy szájjal, egy lélekkel azt kiáltál minden magyar hozzám. Ez egy nehány keserves esztendő alatt magyar törvényeink magyar hazánkon úgy fityegnek, amiképpen egy pellengér oszlopra állította mocskos tettinek táblája. Gertrudis. Ó, hazuk! Miért nem úgy szól a hír tehát? Bánk. A hír csak esztelen kongás, ha a hordó üres, leginkább kong. Mégis a hír a királyi szék fő belje. Ennek oltárára kész a magyar lerakni mindenét. Való, hogy azt is a dicső udvornikit emésztik el. De hangzik is az ország négy része megdicsértetésitől a bőkezű adakozóknak. Gertrudis elbámulván. Talán úgy? bánk! Vak voltam én is udvarodban, de már látok. Egykor egy öreg paraszt akadt előmbe, szárazon evé a megpenészedett kenyért. Igaz, s hív szolgája volt hazánknak, mondja, negyven esztendeig, de nyugalomra ment. Miért? Helyet kellett csinálni egy hazát fiának. Összecsapja kezeit. Istenem! Istenem! Egy tiszteletre méltó ősz kezébe, negyven esztendeig való szolgálatért, száraz kenyért nyújtasz magyar hazám. Tűrt szegény, végtére egy követ hírül hozzá, hogy itt mikesnek. Álköntösben visszajöttem, és találtam, nyögve: Ó, többet is, mint sem remény leheték! Azt büszke élek, fel nem érted észszel, hogy gyermekem, miért adám Amaz öregnek? Asszonyom, ha útam innen hóhér kezébe vinne engemet, Gertrudis. Elsárgulva támaszkodik az asztalra. Bánk! Ugyan, ne gondoskodjon egy eszes atya gyermekéről. Gertrudis. Székébe rogyik. Bánk, mit akarsz velem? Bánk. Te engemet magadhoz hívatál, szikrát okádó vérem égtelen dühében. Itt előszobádban láttam, mik hát gyalázatán kesergeni. Ó, egy tekintet, mely az ördögöt magát is arra bírta volna, hogy egy megszorult szentet segíteni siessen. Így, Odaadtam a fiam, mert tudom, hogy ő előbb saját kezével megfojtja kedves húga gyermekét, mint sem, hogy azt csak tőle elvegyék is. Gertrudis. Itt is talán hibáztam még? Bank. Neked csak egy szavadba kerülne, mégis a hitszegést előbb valónak gondolád. Neked csak egy kicsiny reményt vala szükség hazudnod, egy csekély ígéret a zendülést elnyomhatná. De az erőszakos rimánkodás szokatlan nálad, te híveidnek a porig alázatosakat véled, kik úgy mosolyganak, miképp parancsolod. Nem látod azt, hogy többnyire a saját hasznokra egy kalitkát építettek a büszkeségeden, hízelkedéssel, hol elveszel? Gertrudis. Ha úgy találna lenni, Bank, azt képzeléd, hogy Isten vagy, mivel letérdepeltek híveid, midőn a láncokat reádrakták. Magyar nem volt neked soha embered, mivel hallatlan Endre idejéig az még, hogy a teremtőjét kivéve más előtt is térdre essen egy magyar. Gertrudis, ha a királynak hitvese nem nyer is alatvalójától becsületes magaviseletet, add meg azt Leventa egy asszony személynek. Bánk. Aki nem érdemes, hogy a szerette jó királyom áldott szívét kezében tartsa, aki lábat áld a bujálkodónak is tovább az áldozatra így tekint le. Ő holott nem érdemes, hogy a szíját megoldja, mert kenőcsli testét, lelkét. Gertrudis megsértett büszkeségének legnagyobb dühével felugrik. Gonosz hazug! Kitette azt? Légy átkozott Melindáddal, legyen örökre átkozott az a kölyök, ki gyalázatomra szült Meránia. Bánk. Melinda jó nevét te hagytad az udvarnak a nyelvére tenni. Légy most Isten, s elvélek, hogy Melinda bánkbánra érdemes. Úgy letérdelek, s imádlak én, kit ők nevetnek. Gertrudis keserűen. Úgy? Csak hadd nevessenek hisz a hasonló történet életünknek azon szokott és kedves ízetlenkedéséhez tartozhat, amely megnevettető már úgy születtünk, mint a szegény emberbarátaink kárán tapsolók. Hiszen ha hét az utcán hétszer elesett, azon szint annyiszor kacagjuk magunkat el. Komoran néz bánkra. S a szánás akkoron jön csak, midőn látjuk, hogy egyike többé felállni nem tud. Bánk. Szörnyeteg! Kész lennél te is kacagni? Gertrudis Kiált. Emberek! Ottú az oldalszobából jön. Néném, az Istenért! Megijedve. Bánk-bán! Visszaszalad, specsapja maga után az ajtót. Bánk! Hasztalan igyekezvén a bezárt ajtón utána rontani. Ha, fattyú! Hogy a dühösség, mely a testemet emészti, százezer mértékbe fussa el lelkedet! hogy a kín a maga egész minéműségében csekéség legyen tulajdon kínaidra nézve. Az ételednél undorodásba jöjj, és férgesedjen az italod. Gyötörjön éjséged annyira, hogy a sírból a halottakat kívánt kirágni. Elcsúfittatott árnyékon mindenütt kövessen, és véresen álljon ott, ahol lefekszel, ott, ahol felébredsz. Örökre átkozott légy, átkozott, és átkozott a hely, melyben születtél. Gertrudis. Ottó megjelenésével, undorodva rogyott székébe, majd az ablakhoz szalad. Végre használni akarván az alkalmatosságot, el akar sietni. De Bánk utolsó szavára, mint egy tigris neki dühödve tőrt kap, és Bánkba akarja ütni. Hitvány! Ne bánst hazámat! Bánk! Én? Kerítő! Megfordulván kitekeri kezéből a gyilkot. Gertrudis sikoltva fut az asztalig. Bánk utoléri és agyon szurdálja. Sziszeg, Sziszegj, kígyó! Te itt maradtál! Gertrudis lerogy. Ah! Oh, bánk! Merően áll, reszketve egyenesíti ki ujjait a törkiesik kezéből, melynek zördülésére felied. Vége! Volt, nincs, de ne tapsolj hazám! Ni! Reszket a bosszú álló! Kívül zörgés, stöbb kiáltás. Hamar! Bánk. Megijedve néz az ablak felé ki. Örveny becsületem! Lemosta mocskod a vérkerestség. Ó, Melinda! Ki? Ki a tető mindjárt reám szakad? Elváncorog. Gertrudis. Fel akarna emelkedni. Meghalni? Nem királyi széken. Ah! Oh! Nyolcadik jelenet. Miskabán még kívül kiált. Mensd meg magad, királyné, pártütés, ezt mondta a haldokló. Bejön. Istenem, késő! Gertrudis. Nem érdemeltem, gyermekek, hol vannak a gyermekeim? Még ne is láthassam őket. Endre, gyermekek! Miska, kezei közé szorított süvegét az ég felé emelvén. Uram, teremtőm, hallatlan Magyarországban íj eset. Gertrudis. Ottó! Kívül lárma, verekedés. Miska, zendülés! Ottó, berohan. Gertrudis, oltalmaz, megölnek! Ó, jaj! Ordítva, hogy mellém időn meglátja. Gertrudis, Gertrudis. Elfordított ábrázatát a földhöz nyomja. Ottó, Ottó, gyilkosom! Miska, Ottó, Ottó, nem az, nem az! Miska, nagy királyné, így kell kimúlnod! Gertrudis. Így, ártatlanul. Meghal. Peturbán, kívül. Az egész nemet kírcsátok. Miska. Mit? Az egész nemet? Hol vannak a királyfiak? Velem légy, Istenem, segíts! Azoknak élni kell, megmenteni meg kell, kik egykor királyai lesznek fiamnak, unokáimnak is. Elsiet. Ottó. Vígy magaddal, Gertrúd! Biberach, miért nem követtelek? El akar szaladni, de szembe jönnek Petúrbán, Simonbán, békételenek. Kilencedik jelenet Petúr Megállj! Ottó Visszaszalad, s Gertrudisra borul. Segíts! Simon Én nem megyek tovább. Hol van Melinda? Petúr Erősen fújva néz Gertrudisra. Elég is. Itt hever már. S a dühös tenger magát örömmel engedi egy kis gödörbe elszorítani, csak ottan is zúzhassa a hajókat. Ottó megragadván felrántja, s egy békételenhez lódítja. Fel innen, ördög! Úgy is számtalanszor térdepelve sírva itt az emberi szeretet, de senki sem nyitott neki ajtót. Keresztények valának ők, kik csak tanulság túl szemléltek az imádtatott keresztre, látni, hogy ők is miképp feszegethessék az embert először elrabolván mindenét. Kívül kürtölés, lárma. Simon. Mi az? Solommester. Kívül. Ti csillapítsátok! Ottó kiáltva. Szabadság! Petúr. Kínokra hurcoljátok! Ottó. Kétségbe esve, midőn vinni akarják. Ó, hogy oly írtóztató legyen majd sorsotok egykor, legyen bár akkor, amikor, hogy a meráni csontokat síratva a földből is kaparjátok ki, s mint megannyi szent erekét légyetek imádni kénytelenek, s hogy minden elszánt törekvéstek önvédelmetekre olyan siker nélkül való legyen, mint kínozásom után esenkedéstek. A bánk által elejtett tört felkapja, s magába akarja ütni. Petúr, elkapván tőle kitekint. Vágjátok össze! A királyi nép! Solom. Berohan katonákkal. Alattomos királyi gyilkosok! Viaskodás. Petúr. Hazudsz, hazudsz, istentelen gyerek! Sohasem alattomos a magyar! Ottó. Szabadság! Gertrudis, engedj meg! Hisz elűz Magyarország! Elszalad. Petúr. Kivágván magát kiállt a társainak. Kövessetek! Solom. Dühesen utána fut, kiáltván a katonáknak. Kövessetek! Függöny. Ötödik szakasz A királyi nagypalota, melyből hátul a középen, egy nagy bolthajtás egy másik szálára vezet, mely eleintén földigérő fekete kárpittal el van fedve. Udvornikok, nép, majd a király több zászlósurakkal, izidóra, asszonyok. Mind gyászban. Első jelenet Udvornik A népet immár tartóztatni nem lehet a halott nézéstől. A király azt mondják, hogy a lováról is lefordult, de sérelem nélkül mégis. Egyéb iránt, barátim, a vén miskabán legtöbbre ment, mert elnyeré zalában zelelge jószágot, fiastól együtt. Hm, mintha más szint úgy megmenteni nem tudta volna a királyfiakat. Kívül lassú zúgás hallik. A király, a király! A bolthajtás kárpítjai két felé nyílnak, melyeket végig két udvornikok tartanak. Látszik, miképpen Gertrudis királyi pompával nagy emeleten egy koporsóban fekszik. Mellette az epekedő Izidóra a királyfiakkal. Az emelet lépcsőin körül az udvari asszonyok. A király az emeleten állván egy ideig csendes maga alávetésével a sorsnak, összekulcsolva kezét néz a halotra. Udvornik lassan a többiekhez. Szánom szegény királyunkat! Király meghallja. Egy nehéz súhajtással magát hidegségre erőlteti. Már lejött a lépcsőkön, midőn gyermekeit utána indulni észreveszi. Szívrehatóan öleri egybe mind a hármat. Izidóra Csak azt tudnám, ki volt azon gonosz tevő? Ó, miért kész lehetnék e fájdalmaimban öngyilkosommá lenni? Ah, igaz, hogy a királyné kedves nem vala, de ezt ugyan mégis nem érdemelte. Király, ki ez alatt gyermekeit magától elhárítván, azok Izidórához visszamentek, most elfogódva kijön előre. Néhány zászlós urak követik. Udvornik magok közt. Sír a király. Király. Hirtelen közik betekint. Ki mondta azt? Nem úgy van, csak víz. Tenyerével eltakarja. Udvornik tartóztatva közelít hozzá. Királyom, miért takartad el? Király. Mert nem szabad. Udvornik. Dehogy nem, király. Én király vagyok. Udvornik. De ember is király. Érzem, egy királynak kell látni minden könnyeket, magának könnyezni nem szabad. Udvornik, ne kéne bár, király. Ő Isten, Isten itt kívánva nézre állja minden. Éppen akkor sírhat egy szegény midőn királya, s a király nem látja azt meg a könnyek miatt. Gertrudis, így kellett találni meg. Székbe váncorog, s Második jelenet Solom, mester! Bejön, mélyen meghajtván magát, egy véres kardot tesz a király lábaihoz. Engesztelődjél sorsoddal, királyom! Elérte bosszú álló fegyveret, karom által a gyilkost. Király! Ifjú vitéz! Izidóra, égre vetett szemekkel. Ó, nyújts borostyánt, bosszulunk fejére! Solom! Királyom azt parancsolá, siessek előre, mint győzedelmes érkezése hírmondója. Tűzben s vérben leltem itt mindent. Atyám is a király fiakkal futott előmbe, alig küldhettem el egy biztos ember által őket. Az apám kiáltá vissza még, megölték nagyasszonyunkat, és ártatlanul. Tüstént rohantam fel, s a gyilkos Ottó hercegre mondta épp a halált. Király, Ottó, tehát még ő is! Solom. Elfutott, de nem tudom hová. Az endítők kitörtek. Én nyomokban voltam a legényeimmel, és körülvevék egy házat. Meg is jutalmazám, azon vason peturbán véregőzölök. Király. Petúr. udvornikok, Lassú zúgással viszonozzák. Petúr. Solom. Királynénk azt talán ezen levelet találtam, hogy jövék király mohón elkapja a levelet, de halkan adja azt egy zászlós úrnak. Első zászlós úr, olvassa. Glogonca, 1213. 9. hava 20-án, mint Szent Lestár napján, áldás s szerencse nagy királyné. Országod alsó részei nem sokára inkább mutatnak egy kovács műhelyt, hol vízre lesz csak szükség a tüzet öntözni, melyben most a kardokat edzik. Nagyasszonyom, vegyen kegyelmet kormányozásban más szabásokat. Itt pártütéstől félhetünk. Igaz ember tanácsol, ponciódi krúce, templomvitézitek nagymestere, s jó voltotokból itt az illirok között királyi helytartótok. Király. Úgy van, zászlós úr. Mi van úgy, királyom? Király. Ő hibás, hiszen másképp nem ölte volna meg magyar. Solom. Az Istenemre, akit imádok, ősz atyám fejére esküszöm, magyarról el nem hiszem, mert az előbb a világ láttára tenni, mint alattomosan. Király, remény, remény, becsületes hazug, mely egy ígéretet sem teljesítsz, és végre gúnyolódva hagysz el ott, ahol csak egy-két könnyet tudhatunk hullatni égtelen kárunkon. Solom, engedj! Elsiet, majd bevezeti Simon bánt. Harmadik jelenet. Solom. Ez itt az esküdtek közül egy. Lásd, mit évő lész. Hátra áll. Király. Háláadatlan. Simon. Kard nélkül szomorúan. De hát, ha mégis. Király. Látod ott. Simon. Megilletődve néz a halotra, azután fejével int. Igen. Király. Minden tökéletességgel ruházta fel őtet a természet, benne csak a halhatatlanság hibáza. Itt kétségbe lévén azt irigyelétek. Simon, mi? Uram király! Zászlós úr, Petúr! Simon, Petúr? Esküszöm, hogy nem Petúrbán ölte meg a királynét. Zászlós úr, Pártos! Simon, talán az sem vagyok. Zászlós úr, miért vagy elfogatva? Simon, az való, de én csak a folyó szerint úsztam. Peturbán gyűlölte a királynét, s mégis, amidőn öreg bátyám rimánkodék, hogy várakozzanak csak addig, amíg ő a királynéval beszéllene, megtette még azt is Petúr, de egy kevés időre még hát láttuk a tömlöcbe kísértetni, melyre az egész gyülekezet összeháborodva rontott ki, s megszabadítá. Király. S a királynét? Simon. Már halval eltük. Király. És Ottó, Simon. Peturbán halált kiállta a fejére. Ez ifjú vitéz betört ránk, és megmentette. Majd Peturtól elszakadtam, mentemben egy fedél alatt nyögést hallottam. Éppen az volt ez, kinél nagyasszonyunk, mint a polgár maga valláki, hétezer márk aranyat eltett bérbe. Ottó azt erőszakosan ragadta tőle el, magát pedig len egy halált hozott sebbel jutalmazá. Király. Gertrudis. Ottó. Simon hogy Petúrt veszély közt lenni hallám, védelmére mentem, és a vitéz ifjú ott elfogott. Király, háláadatlanok, ne szóljatok! Miért akartok már megfosztani a holtakért való bánattól is? Vigyétek el! Negyedik jelenet Mikhál bán a kis somával jön. Mikhál Király! Uram! Király! Te is! Mikhál a jó nevében összerontatott ősz én vagyok, hogy ezt meg kell érnem. Ha egykor ősz hajad leszen, fogod érezni, hogy minő keserves annak megmocskolása. A mohádik elvették szerencsém, nyugalmam, fiam. Azt gondolám, hogy mindenem. Nem. Én még nem valék szegény. Gertrudis azzát Király. Mit beszélsz? Mikhál. Késő vénség fehérlik fejemen. Mocsok nem volt rajtam soha más, mint kiontott vére a haza és szent igazság ellenségének. Most, mint közönséges tolvaj, vitettem tömblöcbe, és a külső nemzetet anélkül is megutált nép szeméttel dobála. Ezt Gertrude iszott tevé, mert nem akarám testvéremet megölni. Simon, értettem ennyit, Mikhál, elragadtatva. Fiamért annyit, ó Simon, hogyan felejthetém el azt? Öleli. Király, magában küszködve. Utálatos beszédek! Lopjatok csak a szememből minden könnyeket ki, melyek oly édesen törlik a fájdalmamat szívemből el. Miért kell félelemnek a bánat helyére férkezni? Meg volnék rabolva? Meg? Ó, férre, férre, a nyájas halott, mely fekszik oly víg ábrázattal, ott nem törheték ki azt a támaszot, melyhez királya úgy ragaszkodott. Fenn. Vigyétek el, vigyétek el, hazudnak! Mikhál. Igen, megyünk. Állandóság, öcsém, nincse világon. Átok fekszik a bolyóti mortundorf fajon. Minek előttem mennék, király, ne ez! Somát elébe vezeti. Melinda gyermeke, atya adá ide, csak Endre az, kinek kezére bízni bátorkodok. Megöleli a gyermeket. Ha az anyát kérdezi, hogy hol vagyom Mikhál, mondd meg, hogy ő Simonnal elment számkivetésbe. Éj! El akarnak. Ötödik jelenet Bánkbán Egész elszánással belép. Hová? Meglátva Somát a király mellől elkapja. Szerencsétlen, mi vitt ide? Udvornikok, dümmögik. Bánk! Bánk, gyermekem! Szerette gyermekem! Körülnézi magát. Mi bennem ilyen bámulásra méltó? Zavart eszem? Nem, borzadó hajam. Király, magyarság, jól emlékezem, hogy atya Vétke véget egykor a kis Béla elvesztette két szemét. Mikál hirtelen magához kapván somát, mind a két kezével elébe szorítja. Gyermek! Mind zúgnak. Bánk! Király! Gertrúdiszott koporsú aljára vágom a hatalom jelét. Nyakláncát odaveti. Ott van! Vereslik is még vére rajta. Nagy zúgás van. Izidóra. Bosszút szomjúhozásának elaludt reményével a testre hanyatlik. Ó, király! Elfedett ábrázattal az asztalra borul, s onnét egy nehéz sóhajtással székébe sikamlik. Bank. Vége. Mikhál. Megvan a bolyóti faj átkozva, eltört végistápja is. Bank. Szükségtelen beszélni tetteit, felért az égre a sanyargatott nép jajgatása, s el kellett neki akármiképp is esni, hogy hazánk ne essen el polgári háborúban. Király. Polgári háborúban. Bánk. Zendülés lappanga mindenütt, s csak ő vala a gyűlöletnek tárgya. A legelső magyar, ki hazáját kedveli, megtette volna rajta áldozatját. Király. Magyar? Bánk. Vagy azt hiszed, hogy az engedi, mint egy kifestett kép magát néhány szoros vonás közé szorítani? Nagy volt az a hatalom, melyet kezembe tettél le. Itt dörgött Markomban egy ország felébe mért ménkőcsomó, csomó, s mégis kezét csókoltam volna a gyilkosnak, aki véremet megölte, csak azért, mivel hogy gyűrűjére egy rangbéli címer volt felmecve. Király, gyilkos, bánk, az, több, ha tízszer, harmincszor megölt, ha kincsemet rabolta el, ha széjjel szaggatta gyermekeimet, feleségemet, még tán megengedhettem volna, de ő jó nevét ölé meg nemzetemnek rút öccse által, s a feláldozott becsületet kiűzte udvarából. Király, hallgass! Magába küszködve. Ez a győzedelmi pompa, mely Galíciából jöttömet fogadja? Reszketni kell Endrének hitvese holteste mellett önmagyar hítól. Gertrudis, ennyit érdemeltem én, hogy győzedelmes jöttöm ünnepén, romlásodat könnyeznem sem lehet? Nagyon. Vigyétek el, míg el nem érkezik bírája. Bank. Azt te nem lehet, szerette királyom. Árpád és bor vére közt folyó dologban bíró csak Magyarország lehet. Jobban be van neved mocskolva, mint az enyém kimutat az ablakon. Nézd azt! Amot hurcoltatik Peturbán, és egész háznépe lófarkon. S azt kurjogatják, hogy éljen a király! Király az ablakhoz akar, de véletlen Solomon akadnak meg szemei. Solom, uram király, ezt Istenemre mondom, nem tevém. Elsiet. Bánk, azok tevék ezt, akiket te külső földekről országodba csődítél, mint pártosok feje és nagyasszonyunk gyilkosa úgy ölettetett le, és midőn alig mozogva ott hevert, házára törtek ismét, és nevedben a gyilkolásért e bosszút veszik, holott csak én öltem meg a királynét. Király maga elejébe néz. Még azt akarják, hogy kivessem itt a kedvesért való fájdalmamat szívemből, és egy pártoson kesergiek. Bánk, mi te bátyád, elmerik király ellen, kikelvén, kéne várban elzárattatál, juté eszedbe még mit szenvedett ő érted? És ezen egész az őrülésig téget kedvelő ember hideg gyanúból veszti el irtóztatólag éltét, s házanépét, pedig én, csak én öltem meg a királynét. Solom, visszajön. Késő, ki szenvedett már. Gyermekit kérdezte, egy átkot nyögött ki még nagyasszonyunkra és az alattomos gyilkosra. Téged áldott csak királyom és a hazát, nem hallá többet egy szavunkat is, lelkét kiadta ott. Király Tépjétek el csak mind mellőlem azt, amelyhez a sors édesen ragaszt. Tépétek, én is embernek születtem. Bánk Petúr engem átkozott alattomos gyilkosnak. Mikhál És a nagyasszonyt. Simon magában felsúhajtva. Petúr! Király! Nincs senki a jelen való leventák közül, ki e szennyet nagyasszonyán nem undorodna hagyni? Senki sincs? Mind, gondolkodva szegzik le szemeiket. Bánk. Petúr engem átkozott alattomos gyilkosnak, ám de őt is átkozá. Király. Nincs senki a jelen való leventák közül, midőn Árpád s Borvére közt folyó dologban bíró csak Magyarország lehet, hiszen úgy szerettelek titeket szüntelen, mint szintén magam. Minden javam, tinektek engedém, királyi székem koldussá tevém, azt hittem, a jobbágynak csak legyen, úgy addig a király se lesz szegény. Szegény, szegény király, be megcsalatkoztál könnyes szemekkel elfordul. Izidóra, sírva fakad, s kitakarja Gertrudiszt. Nézzétek-e halottnak arculatját, hol itten egy hamis vonás, hol itten a gyáva lelki ismeret nyoma, ezen szelid arcával hagyja el az összvebékült ellenségeket a békítő vitéz, ezen mosolygó vidám ajakkal vál el egy zarándok a jótevőitől, s ezen vonással megy vissza egy eltévejedetnek a vezére kedves kunyhójába, s egy se volna. Király, magában. Nincs, egy sincs. Jobban remeg előtte minden, mit előttem. Endre, te gyenge Endre, egy kardot kap. Magyarok, második Endrét tehát lássátok vívni holt hitvesének jó nevére. Bánkhoz. Állj ki! Bánk. Királyom, én veled nem harcolok. Szent vagy te én előttem. Istenem s hazám után a legszentebb. Kardját leoldván elébe teszi. Megölhetsz. Solom, tisztelettel előlép. Tehát velem? Király. Fiam! Izidóra. Segíts vitézedet, elköltözött! Bánk merően nézi. Kedves fiú, miért akarod fejed bezúzni egy gonosz asszony miatt? Szánd-e tüzet hazánknak? Kétségbe kéne esnem, hogy egy meráni asszonyért hasítanék ilyen nemes szívet ketté. Eredj! Solom. Ártatlan, ezt nyögé utolszor az elhúny szerencsétlen. Hallotta ezt ősz atyám. Az ő szavára megvívok. Gyerünk! Bánk. Gyerünk, szegény buzgolkodó! Kiindulnak. Miskabán, sietve jön. Fiam, hová? Solom. Megvívni a nagyúrral, nagyasszonyunk haláláért. Miska. Megállj! Az orozva gyilkoló hát ő? Bánk. Orozva? Miska. Igen, mivel hogy a nagyasszonyunk ártatlan. Király. Az? Miska. Semmit sem is tudott Ottónak ízetlenkedéseiről. Meghittje Biberach, ki a saját házamban holt meg, azt vallotta. Ő hörgése köztevé az ujjait keresztre, és lelkét kiadta e végszóval. Esküszöm, hogy a királyné ártatlan. Ő mindent tudott, bizony minden tudott, az ördög is igazat mondan a halála óráján, bizonyal. Solom úgy, hát átkozott legyen ki a nemes kardot bemártja egy alattomos gyilkosnak a vérébe. Félreveti. Király. Ó, igaz! Ártatlan ő, ártatlan áldozat. Mindent bocsás meg vérző szív, csak ezt ne hagyd magattól elrabolni. Zászlós úr. Őrzők, vigyétek el fiával együvé. Mikhál. Fiát is? Ezt bocsájtni nem fogom. Király, király, ne hagyd el e szegény árvát, vagy aminő ő igaz, hogy Isten van, mint sem ő az ősi szokásnak áldozatja legyen, kemet nyomom feje lágyába inkább. Király. Nem, nem áldozott leszennyel a napszent koronám felett. Ártatlan ő, király, férj és atya. Mikál, légy atya hát egy gyermeknek, király. Magyarok, velem jön számkivetésbe és öcsémmel e szegény kicsi, mindenét itt hagyja nektek, csak az egy életért rimánkodik. Király, nem a tiéd, Mikhál, enyém, Melinda s atya bízta rám. nem is adom ki senkinek. Tűz, víz, veszély és gyilkosok közt is karomon viszem, és rongyokat s kenyért fogok neki koldulni. Ez szegény nem védkezett, mint az atya, ezt fogom kiáltani, magyarok! Nem ölte ez meg a királynét, nem pártütő ez, mint az atya. Ó, engedjetek csak egy arasz helyet, ez árva gyermeknek, hová fejét hajthassa. Zokog. Kérlek, adakozzatok ezen kicsiny mártírnak, ó! Király, mélyen elgondolkodván halkal szól. Vigyétek csak félre kissi. Sí. Bánk, aki mindeddig oszlopmódra állott, földre szegezett szemekkel, most hirtelen felkapja kardját. Ki? Mit? Zászlós úr. ah, kardot emelt. Udvornikok. Királyi gyilkos, elvele! Hirtelen messziről egy pásztori síp szomorúan hallatszik. mint közelebb, közelebb. Álmélkodás. Bánk. Elcsuklik a karja, reátámaszkodik a kardra, de ez is végre kisikamlik alóla, s a földre esik, melynek zördülésére, mint egy álomból felébred. Mikhál! Simon! Simon, aki földre szegezve szemeit csak hallgatja. Melinda éneke. Bánk, fájdalommal. Melinda, sírján ezt fuvassam, így enyelge sokszor. Ó, Melinda, eltűnt a szép idő, te fúvast síromon. Király, Gertrúdi szén. Mint egy magát elfelejtve, siet a holtest felé, de szemébe akadt tiborc. Hatodik jelenet. Tiborcz, ki kevéssel előbb bejött, csak a szegletbe húzza magát. Király. Ki vagy? Bánk. Oda tekint. Jaj, ismerette? Nem ismerem, nem ismerem. Tiborcz, csak ott marad. Tiborcz. Bánk. Nem igaz. Tiborc ez nem lehet. Tiborcnak becsületesebb ábrázatja volt. Hol van Melinda? Mikhál és Simon megrémülve. Melinda? Tiborc, kucsmáját rágja. Hol? Bánk. Hová tetted? Ki ott az, akit erre hoznak oly lassan? Merően néz az ablakon által ki. Ó, hogy egy zivatar le nem csavarja szemfedelét képéről. Égtelen lakossa a pokolnak, mit gyötörsz? Tiborc. Ha kénytelen. Bánk. Mit? Úgy? Te sírsz? No, hála Istennek, amíg sírnak az ördögök, addig talán az emberiség örülhet. Ki akar? Néhány jobbágynak összekötött botokon hoznak egy betakart halottat, és a szín hátulja közepén leteszik. Bánk. Visszarezzen, s a parasztokat, mint esmereteseket, merően nézi. Izidóra. Nagy várakozással egy lépcsővel lejjebb jön az emeletről. Tiborc. Tipek, topog, nyögdécsel. Bánk. Reszkető kézzel vonvál le a szemfödelet, nem hisz a szemeinek, és elcsukló inain erősen akar megállani. Izidóra. Öröm s fájdalom között Gertrudisra borulni visszasiet. Melinda! Bánk. Ó, felej, te mindenütt jelen való! Ki tette ezt? Lerodik előtte. Mikhál és Simon. Melinda! Odafutnak, és mögötte térdre esvén reáborulnak. Király, ki az alatt visszament az asztalhoz. Ki tette ezt? Tiborc. Azt kiabálták azok, hogy éljen Ottó, nénye bosszulója. Király. Ottó? Tiborc. Hogy a határon várja őket Ottó jutalmazással. Király. Mindenütt Ottó, az, akit én olyannyira szeretni kénytelen valék, kiért szintén alatt valóim gyűlölését vontam magamra. Ottó átkozott, örökre zárva lesz előtted az országom. Bank. Ó, hogy néked is csak egy volt életed, te is, hogy sebhető valál. Hol a könny, amely ennyi kárt fel tud olvasztani? Szaggassatok homlokotokon sebeket, s vért sírjatok, letépetett az Istenek remekje. Somát ki anyja fejénél térdel magához vonja. Gyermek, te is sírsz. Könnyű a te könnyed, mint egy határtalanságban repülő porszem. Te kis szegény, hisz nem is tudod, mitől fosztottak meg. Nem. Ó, Melinda! Serkeny fel, hisz esmerítte te bánkodat. Nem ezt akartam én, nem ezt. Siket fül, szem homályosul, hasagy ki szív. Fejét a földhöz nyomva görgeti. Simon. Melinda! Nincsen a testvéreid számára egy nyögésed. Világot érő szép szemed berogy, mellett hideg, mint a márvány, nem élesz többé fel egy jajszú is tégedet. Mikhál. És mégis ez még hátra volt. Ezért kellett kifutni a hazánkból. Ezt még hátra hagyták a mohádik. Miért, hogy egy mendörgés nem csapott belét fiam gödrébe, hisz a keservek is édesebbek otthon a hazában? Király. Szólj! Tiborc. Rám parancsolt, hogy vigyem haza. Kevés idő múlván körülvevék bánkházát. Tüzet hánytak mindenfelé. Nagy úr rokonjait lángok közé szórták, alig tudám szerette asszonyom testét kimenteni. Még élt akkor egy kissé, csak azt mondá, bánkomhoz, és én eltökélém, hogy hozzáviszem, akárhol is legyen. Bánk. Szemei előtt kapkodván. Itt, itt, itt a világ! A könnyek eltakarják azt előlem. Nincs a teremtésben vesztes, csak én. Nincs árva más több, csak az én gyermekem. Király, magába indulatoskodik. Nincs, Mostan érzi veszteségemet. Ő boldog ember, enyhülést szerezhet. Szabad folyáson úszhat a dühe. Hallgatni kell nekem, király vagyok. Fájdalminak lehetne istene, de ember is lehet, ha tetszik. Én isten vagyok csak lenni kénytelen. Azonban ember lennem nem szabad. Ti, akik oly halványan állotok körülöttem, itt ártatlanul megölt szerette hitvesemnek teste mellett kérdez királyotok, hogy mit tegyen most ő. Izidóra. Igazságot az árván hagyott királyfiak nevében. Miska, halkal. Vannak oly esetek, hol a kegyelem irtóztatóbb. Bánk. Az én siket fájdalmaimra, vég semmiség az én ítéletem, az Isten engem büntetésre nem tart érdemesnek. Az angyal, mely jegyezte botlásaimnak számát, így következést húzó legelső lépésemkor elrémült dicső helyén, és félrefordult könnyes tekintettel törölte ki nevemet az élet könyvéből. Király! Csak egy szót most, múlandó egy szót és oda ő visszahozhatatlanul. Megáll egy szóra a természetnek folyása. Atyám halálos ágyadon nyögéd még gyermekit fülökbe. Legnagyobb fájdalmatokban is királyi széktek előtt jelenjen meg tekintetem, és incsen emberi uralkodásra. Nyájasan visszafordul, de Gertrudis látásán fellobban, midőn Izidóra a lépcsőkön félig lejött, mint egy könyörögve a királyfiakkal. Ottan hever meggyilkolt hitvesem, és gyilkolója azon törvényeket tapotta, melyek édes tartományimat zöldeltetik, buzog te meglopattatott szív. Árva gyermekeid kiáltanak. Serkeny fel összerontatott igazság, de én elégtételt veszek. Vigyétek! Merően néz maga elébe. Tiborc. Csak egy lépéssel előbre jön, stérdre esik, és rémülve kiált. Uram, beteg feleségem s éhező öt gyermekim, kínos nyögések az Istennek irgalmáért felmenő végső fohászkodásodat kifogják zavarni a mennyekből, ha megölött gyámoljokat. Solom, szánakozva bánkra mutat. Nézd, uram, egy süggedést. Király, a büntetés már ennek irgalom. Király, semmire sem figyelmez. Nincs a teremtésben vesztes csak ő. Nincs árva, úgy mond, csak az ő gyermeke. Jól értelek, kivetted a kezemből pálcámat, én imádlak. Így magam büntetni nem tudtam. Magában. Nem mertem is. Magyarok, előbb, mint sem magyar hazánk, előbb esett el méltán a királyné. Izidóra, a lépcsőn hagyja a királyfiakat, s Gertrudisra borul. Gertrudis, a gyilkos szabad! Mikhál, Szabad! Bánk! Alig érthetőleg! Engedd meg illendően eltemettetnem! Solom, mély tisztelettel hajtja meg magát, mindenik azt követi, s a király előtt lerakják. Király! Magyarok! Igen, jó lesmérem! Szeretnek enyimek, hogy így nemes szívekkel egybeférkezni nem tudtál, Gertrudison. Fel akar sietni a holdhoz, de eleibe akadván a lépcsőkön álló gyermekei azokhoz által ölelve letérdepel függöny. Vége!